Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a Nemzeti Kulturális Alap, az Agrárminisztérium. Mint tudjuk, az 1920. június 4-i trianoni békediktátum következtében Magyarország elveszítette területének és népességének közel 2/3. A legnagyobb részt Románia kapta, a Párcium, a Bánát és Erdély elcsatolásával. Ebben az epizódban testközelből fogunk megismerkedni a rombolás és a teremtés erejével. Tartsatok velünk! Szerbiából a Vaskapun át jutottunk el Romániába. A Duna itt küzdi át magát a Kárpátok utolsó vonulatain. A szurdokvölgy mindig is nehezítette a folyón való hajózást. A problémát már az ókorban is érzékelték, de csak a 19. század végére készült el a csatorna szabályozása. Ki nem találnánk, de egy bizonyos Széchenyi István vetette fel először az Al-Duna szabályozásának gondolatát. Végül az első Vaskaput Vallant Ernő fejezte be 1896-ra, a honfoglalás 1000. évfordulójára. Ám ezzel nem ért véget a Vaskapu története. Itt állott annak idején a történelmi magyar-román határ az Al-Dunánál, Orsova mellett, és 1849-ben a volt belügyminiszter Szemere Bertalan itt rejtette el a Habsburgok elől a Szent Koronát, és majdnem 4 évet töltött a föld alatt, amíg meg nem találták. Akkor egy kápolnát építetett Ferenc József ennek az emlékére, viszont azt most már nem láthatjuk, mert Tito és Ceausescu a 60-as évek végén elárasztotta ezt a Duna szakaszt, hogy megépíthesse a Vaskapu erőművet. Elfelejtették megfűszerezni. Még hozzá kell harapni. Herkules fürdő a Bánát elfeledett zugában, a Cserna folyó völgyében fekszik. Pedig ez volt Európa egyik első gyógyfürdője, 17 gyógyító erejű hévíztör itt. The Romans, when they came here, they discovered the area as being empty without any buildings, but they discovered the very, very rich resources that the nature gave, mainly the springs, the thermal waters. Trajanus császár építette ide az első fürdőt, ám sajnos a 2000 év szinte teljesen elpusztította. A romokat az 1700-as években fedezte fel egy köszvényben szenvedő osztrák altábornagy. Neki köszönhetően a romokra fel is húztak egy a katonák gyógyulását elősegítő üdülőfalut. A magyar katonák által vésett nevek máig megtalálhatóak a téglafalakon. Talán emlékeztek még a 3. évadunkból Buhara középkori gőzfürdőjére. Nos, itt az üzbég állapotokra ne számítson senki. Ferenc József egykori kedvenc fürdőjét megviselték az elmúlt évtizedek. Ám a teljes pusztulástól talán mégis megmenekül. In the 18th and 19th century, when with Franz Josef mainly, he wanted to rebrand the place and really make it very, very popular and open it towards the tourism for the elites of the time, the people with money basically, the higher class people. And so that's when they built the second part of the city center, the one in which we are right now, in order to actually make it, let's say, a bit more appealing, to expose a bit more luxury, and so. Ezek után megdöbbentő volt, amit láttunk. Herkules fürdő gyakorlatilag szellemvárossá vált. Az operatőrünket is elvesztettük a romok között egy időre. When I entered the building, I was shocked and also fascinated by the beauty, and I said, okay, we have to do something. Így emlékszik vissza Ovana Kirilla arra a pillanatra, amikor eldöntötte, hogy megpróbálja megmenteni az épület együttest. A 26 éves fiatal román építész 2017 nyarán néhány társával gondolt egyet, és Herkulane projekt néven gyűjtésbe kezdett. Our main goal is to restore the building eventually.
But right now we are only at the first stage, which is an emergency intervention to conserve the building because she's in a very bad state and also from a structural point of view. Hogy a projektet teljesen be tudják fejezni, még meg kell oldaniuk egy sor szövevényes jogi problémát is. Nem egyszerű fába vágták fejszéjüket, de megemeljük kalapunkat előttük, az biztos. The legal issues that surround this building started when the state company of Hercules S.A. Was privatized. So in Romania, after the communism fell, all the state companies started the process of privatization. And this type of privatization in cases of spa cities and also industrial cities was pretty corrupt and illegally done. So there was the root of the whole situation, and after that another series of illegal and corrupt steps were taken. So the owner of the building is the city, but the land is owned by a private owner. And this was done through an exchange. So the private owner in the past had the whole building and the land. Ovana azt mondja, próbálják pár ügyvéddel kideríteni Bukarestben, hogy valójában mi is történt a privatizáció során. A román állam ugyanis nem hajlandó foglalkozni a kérdéssel. I'm sorry to say that, but I don't want to be very harsh, but in the Romanian politics there are many incompetent people which all they try to do is to get rich themselves and not work in the benefit of the citizen. So this is why we are here now in this point. This is why we see abandoned and heritage buildings in a state so decayed. It's been a long night. Black skies glowing. Mindenhonnan küldtem képet. Petrozsény a 19. századig mezőgazdasággal, állattartással foglalkozó falucska volt, míg nem szeretnem találtak a vidéken. 1868-ban meg is kezdték a kitermelést. Az egész szén oda van szállítva ebbe az épületbe, ott el van választva a szén és a kő. A szén az vagonokba Hova kerül. Hova szállítják, ez Dévára? Dévára, tulajdonképpen Mintiára és Parosénba. A kő pedig azokon a szallagokon van felszállítva arra a kőtelepre. Fénykorában a zsilvölgyi bányászat adta a magyar kőszén kitermelés 20%-át. Akkor még 17 bánya működött, mára már csak 4 maradt, amelyek közül 2-t egy kormánytervezet szerint már 2018-ban meg kellett volna zárni. De hát a bányászat tulajdonképpen nem néz nagyon nagy jövőnek elé. Miért? Hát azt mondtad, hogy itt gyakorlatilag 100 évre elég szén lenne a föld alatt. Azért, mert nem gazdaságos, és a másik dolog pedig az, hogy Románia is, mind a többi európai ország próbál minél közelebb kerülni a tiszta energiához. A bányák bezárása után sok magyar család elköltözött. A 35 000-es Petrozsénban mára már csak 3000 magyar maradt. De akik maradtak, még igyekeznek fenntartani valamit a múlt csillogásából. Magyar iskola működik folyamatosan, 1-8 osztály, a kulturális élet folyik, évente megszervezzük a Zsivölgyi Kulturális Magyar Napokat és a Hunyad megyei Magyar Napokat. Hiába az erőfeszítés, egyre kevesebben beszélnek magyarul, és egyre kevesebb a fiatal is. Erről már Csaba lánya mesélt nekünk, miközben elsétáltunk a család egyik kedvenc kirándulóhelyére. Enikő azon kevés fiatalok egyike, aki idővel szeretne visszatérni Petrozsénbe. Sajnos kevesen maradtunk fiatalok itt ezen a részen. Hát nem szeretnék kimenni az országból, amennyire tőlem függ, szeretném, hogy itt maradjak.
Az, hogy Petrozsénben mennyire tudok visszatérni, az még attól függ, hogy mit választok majd az orvosi pályámban. Miért Kolozsvár fele irányultam, az az, hogy ott több a magyarság, meg ugye a magyar kulturális élet is más, mint itt. Itt már 8. osztály után nem volt lehetőségem magyarul tovább tanulni, ezért román gimnáziumba jártam, és ott viszont egyik osztálytársam sem volt magyar. Enikő szerint rengetegen vannak, akiknek könnyebb, ha románul beszélnek már otthon is, hogy jobban tudjanak érvényesülni. Sajnos nagyon sokan beszélnek románul, főleg azért is, hogy általában nagyon sok családban van vegyes házasság, és ott pedig nagyon nehezen tanítják már meg a gyereket magyarul beszélni. Furcsa ezt mondani, de az első magyar közösség, akiben belebotlunk itt Dél-Erdélyben, Orsova és Herkulesfürdő után, az a Zsill völgyében van, Petrozsénben, és azon belül is itt vagyunk az unitárius templomnál, és Edith, lelkészasszony, fogad minket és megmutatja nekünk, hogy mit érdemes itt látni. Isten hozott. Elsőként szeretnék adni egy kis ajándékot a Zsill völgyéből. Ez egy szénből készült kulcstartó. Wow, nagyon szépen köszönjük! És egy kis emlék itt a bányavidékről nektek. Hát nagyon szépen köszönjük. Megmutatod a templomodat? Gyertek be! Köszönjük szépen! Dávid Ferenc alapította az unitárius vallást 1568-ban. Így mondhatjuk, hogy az egyetlen magyar alapítású vallás. De nagy részben Dávid Ferenc hatására mondták ki a tordai vallásszabadságot is. Kétségtelenül korának kiemelkedő alakja volt. Petrozsényba jönnek a petrillai, lónyai, aninószaiak, Vulkánban van külön imaház, oda járnak a vulkániak, és Lupényba bejönnek az urikániak. Márton Edith egész Zsill völgye unitárius lelkésze, több mint 400 lelket gondoz. Azok a kis gyülekezetek, ahova el tudnak járni ezek a magyar emberek, tartják össze őket, és ezért minden rendezvényen részt vesznek, lelkesen jönnek, aktívak, tevékenyek. Edith Székelyföldről, tehát úgynevezett több magyar területről származik. Azt mondja, az olyan szórványmagyar vidékek, mint a Zsill völgye is, megtanítja a magyaroknak, hogy összetartóbbak legyenek. A vasárnapi istentisztelet magyarul, de hogyha valami szertartás van, keresztelés, esküvő, temetés, akkor már eljönnek a családtagok, barátok, szomszédok, és akkor már két nyelven tartom a szertartást. Miután a bányabezárások miatt a magyarok nagy része elköltözött innen, az evangélikus egyház megszűnt. Az unitárius, a katolikus és a református egyházak képviselői azonban összefogtak, és együtt szervezik a programokat a még itt élőknek. Különböző előadókat hívtunk, különböző témákba, kulturális témákba, verses előadások, népdaléneklés, nótaestek, ilyen régi fotók nézegetése, régi Zsill völgye bemutatása, ilyen kerekasztal beszélgetések, ilyesmik voltak. Edith azt mondja, ezekkel a programokkal még valamennyire fent tudják tartani a magyar nyelvet és hagyományokat, ugyanakkor nagyon kitartónak kell lenni ahhoz, hogy a magyar gyerekek megmaradjanak magyar gyerekeknek. Vagy nagyon sok tevékenységet kell tartsunk a gyerekeknek, ami megszeretteti velük a magyar nyelvet, és egy kicsit talán megtanulnak, de nagyon kevés az esélye, mert a legtöbb család már nem a magyar iskolába íratja a gyermekét. A vegyes házasságoknál a szülőknek könnyebb, hogyha románul beszélnek a gyerekkel, nem magyarul. Úgyhogy én úgy látom, hogy a román gyerekekből magyar gyerek már nem lesz. Mindenhonnan küldtem képet. Dél-Erdély központjában vagyunk, Déván, itt él a legtöbb magyar, és azon belül is a Dévai Szent Ferenc Alapítvány Böjte Csaba vezetésével tartja itt a magyarokban a lángot, és meg fogjuk tudni, hogy a munkássága mit jelent az embereknek az elmúlt közel 30 évben.
Csaba testvért talán csak keveseknek kell bemutatni. 1959. január 24-én született Kolozsváron, vagyis épp holnap lesz a születésnapja. Az atya autószerelőnek tanult, de mielőtt jelentkezett a ferences rendbe 23 évesen, még bányász is volt a Hargitán. Én amikor 92-ben idejöttem, akkor már több mint 20 éve egy árvíz után elhagyodott volt itt minden, és akkor hát rendbe szedtük a kolostort. Ketten? Vagy ezt hogy kell elképzelni? Hát úgy, hogy nem is adták vissza, nem csak levertük a lakatot, bementünk, és megtöltöttük árva gyerekekkel. És hát ugye majd 10 évvel később adták vissza nekünk hivatalosan az épületet, hogy addig mindenre felszólítottak, hogy jogtalan vitorlói vagyunk ennek az államosított épületnek. Később létrehozta a Dévai Szent Ferenc Alapítványt, hogy fel tudja karolni a sokszor az éhhalál szélén tengődő erdélyi gyerekeket. Az elején a kolostorba költöztünk be a gyerekekkel. Ami itt van. Igen, és ott rendeztünk meg kicsi ebédlőt, konyhát, mindent, és aztán egyszer csak kiderült, hogy eladó itt egy önkiszolgáló volt, egy kicsit másképp nézett ki, mint hogy most mi átépítettük. Böjte atya jelenleg 1500 gyermekről gondoskodik intézményeiben és több százról nevelőszülői rendszerén keresztül. Azt mondja, az elmúlt évek során több kisebb csoda ragadt a gyerekek történeteihez. Olyanok, amik miatt igazán érdemes élni. Emlékszem, még az elején volt, hogy reggel korán verték az ajtót, de olyan 5 óra felé is kimegyek, és itt az ajtóba talpig, tiroli névviseletben ott állt egy néni. Nagyon aranyos volt minden, és elmondta, hogy hozott ajándékot a gyerekeknek, ez karácsony reggelén volt. Nekiállt és elkezdte betermelni, egy nagy Mercedes autóval utánfutó, és abban volt mosógép, és karácsonyfa, és minden, és egy teremben szépen felállította az egészet, és közben elmondta, hogy az ő első férje 44-ben, ugye augusztusban átállt a román hadsereg az német barátból, az orosz barátok lettek, és hátba támadták, és az ő férje akkor esett el, a kamarádok hátba lőtték, és egy életen keresztül nagy gyűlölet volt, hát ugye az itt élő emberek iránt, hogy tudták a bajtársak egymást megölni. És azt mondja, most úgy érzi a idő teltét, és eljött, hogy kiengesztelődjön az ő férjének, a gyilkosainak az árváival. Csaba atya azt mondja, bár voltak nehézségek is, az elmúlt 30 évben sokat javult a helyzet. A felnövekvő generációban nem érzem ezt a nacionalista felhangot, akár magyar, vagy román részről, vagy más részről is, úgyhogy én optimista vagyok, annál is inkább, mert ugye ez a sok száz gyerek, aki itt Déván felnőtt, hát itt ha megnézitek, azért a szivárvány minden színe van, tehát hogy most nem hideg-melegre gondolok, hanem hogy sötét-barnától egész a szőkéig. És én nem emlékszem, hogy valaha valaki itten a másik felmenőit, hogy mondjam, számon kérte volna, vagy felhánytorgatta volna valakinek. Böjte atya a lakhatáson, a ruháztatáson és az étkeztetésen kívül a gyerekek tanítatásával, vallási, erkölcsi nevelésével is foglalkozik, de a fiataloknak lehetőségük van focizni, kosarazni, boxolni, tornázni, énekelni is, vagy akár színjátszókörbe járni. Igyekeznek minden tőlük telhetőt megtenni, hogy a gyerekek boldog, kiegyensúlyozott életet élhessenek. Hát ugye most nagyon-nagyon hálások vagyunk, mert kaptunk egy techból asztalt, és ugye jön a tél, ilyenkor hát itt is kihalnak a dolgok, mert nehezebb már kint lenni, és hát van egy szép termünk, azt szeretnénk felállítani. Szerinte a gyerek egy nagyon komplex lény, akinek minden segítséget meg kell adni ahhoz, hogy a benne lévő értékek felszínre kerüljenek. Hát, hogy mennyire sikerül, hál' Istennek, a lényeg az, hogy hát több mint 6000 gyereket fogadtunk be, ez azt jelenti, több mint 4500 már kirepült, és hál' Istennek egy se boldul itt a ház körül.
Szóval akkor most megismerjük Sanyit, meg Emesét, aki elvisz minket a Téglás Gábor iskolába, ahol fölveszünk Miháélát és bejárjuk Dévát, és megmutatják nekem, hogy mit tud a város. Útközben Sanyi elmesélte, hogy a testvéreivel együtt a szüleik válása miatt kerültek az otthonba. De Emesének is megvan a maga története. Én igazából azért kerültem be, mert az édesapukám nagyon sokat ivott és meghalt. Anyukám nem tudott eltartani annyi gyereket. Mert hányan vagytok? Hát mi 9-en vagyunk. És egy meg is halt. Közben megtaláltuk Miháélát. Azért kerültem be ide, mert hát a szüleim nem tudtak eltartani, és úgy érzem, hogy egy új esélyt kaptam ahhoz, hogy az én életem jobb legyen, és valahova eljussak. A gyerekek úgy érzik, mintha egy nagy családban élnének, ahol mindannyian testvérek. Hogy magyar vagy cigán, szerintem Jóisten ugyanabból az anyagból teremtett mindjárt. Emese azt mondja, nekik, az úgynevezett kolostoriaknak sokkal jobb, mint a többi gyereknek, azaz a városiaknak. Igazából mi sokkal több mindent megkapunk, mint a városiak, és sokszor úgy érzem, hogy a városiak sokszor nem kapnak meg annyi szeretetet sem, mint mi. Emese és Miháéla az alapítvány egy 16 fős családjában nevelkednek, ahol sok az egészen kicsi gyermek is. Tanítják és segítik is egymást egyszerre. Azért kellünk igazából olyan korán reggelente, hogy takarítsuk ki a házat. És rendezzünk el mindent, és szép rendbe hagyjuk. Ja, és a kicsikék meg igen, a hajukat meg. Igen, mert meg kell fésülni. Megfésülitek a hajukat? Igen, mindent elfonjuk. Én erdélyi magyar. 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 Én erdélyi magyar vagyok. Magyar vagyok. Magyar vagyok. Magyar vagyok. Mindenhonnan küldtem képet. Vajdahunyad, és az itt található vár a hunyadiak idején élte fénykorát, hiszen ekkor bővítették ki és építették át a középkori földvárat. Itt élt Szilágyi Erzsébet, és itt nevelkedett Mátyás király is. Ahogy Herkules fürdő, úgy Vajdahunyad vára esetében is rájöttek a román hatóságok, hogy ezerszer jobb, ha felújítják az épületeket, mint ha romosan hagyják. Így van rá esély, hogy a turisták újra régi pompájában láthatják a Vajdahunyad várát, a hunyadiak régi családi birtokát. Bár azt hozzá kell tenni, hogy az úgynevezett Ceausescu rokokó a környező épületekben még nagyon is jelen van. Eddigi erdélyi útunk során szomorúan láttuk, hogy az olyan kincseket, mint például a Vajdahunyadi vár, vagy akár Herkules fürdő évtizedekig hagyta veszni a román állam. Ugyanakkor jó volt látni korunk hőseit is, akik fölveszik a kesztyűt, ha kell. Böjte atya, Márton Edith vagy a temesvári építészhallgatók vértizadva próbálnak értéket és jövőt menteni a következő generációk számára. Segítsünk nekik, ha tudunk. Kezdjük ott, hol volt, hol nem volt. Amerre mentem, de ott nem jártál pont. Elfért a világ a kezemben. Az üveghegy innen egy ékszerbolt. Az Óperencián innen. Hetet 7 országon túl. Királyfiak közül a legkisebb. Szegények közt a trubadúr. Mindenhonnan küldtem képet. Mindenképpen nézd meg honnan. Hallgass meg, majd miről mesélek. De előbb a képet nézd meg. Vigyázz, kész. Rajta maradtál, hát eszebb mész. Virág, rész. Majd elnavigál, aki átcsempész. Mert nem irányíthat a számom. Aki bátor, vissza se néz. Ha én tekerek, te ülhetsz a vázon. Rajtad a szemem, ami szélem a számon. Mindenhonnan küldtem képet. Mindenképpen nézd meg honnan. Hallgass meg, majd miről mesélek. De előbb a képet nézd meg. Műsorunk főtámogatója a felfedezés örömét a Suzuki hibrid modelljei támogatják. Műsorunkat támogatta a Techbal, a Külgazdasági és Külügyminisztérium.